Nincsen. Majd szól. Erőltesse. Ha látszik? Előbb már följött. Ha erre tudod hozni János, csak nem jön, itt azért jól lenne. Hát még ráérünk. Van Csak idő. nyugodtan. Másik botot ki kéne venni, ha már. Ha vedd ki, hát add le. Beküldjük a fishinget huntingre. Akarod videózni, Zsolti? Itt van. Nem. Majd én megmerítem. Hogy meríted meg? Azért mert én tudom, te csak itt van, videózd le. Csak úgy, hogy Nem benne videózom legyen. le. Tessék? Nem videózom le. De videózd, itt van, fogjál. Azzal tud zoomolni. Ott van, de a botot kell. Botot. Meg a hapsit. Ott van. Menjél oda, mert onnan süt a nap. Menjél a másik oldalra. Ide, ennek vissza, ide. Vissza a zoomolni? Ennél kicsit megtal. Jó, hát most szerintem inkább a halat fogjátok ki. Nem a legfontosabb. Hozok, ha jön a elejében, akkor azaz, fordítani. Nem. Kis hal? Fellet? Fellet? Kukorica? Harcsa, az bolond. Család! Ez csalás. Konzervjobbazra is. Hát... Ügyesen kell csinálni. Be kéne menni a vízbe. El kell belemenni, mert elkerült a lábban a követén. Mikor kifele úszik a fejét, kell belevezetni, vagy ezzel. A botot fűrnek, az hogy görbül, meg ahogy megy bele a dami. Zolti. Hát... Jó. Kamera van, vagy nem így jól állni. Még veszi? Igen. Számolja másodperceket? Igen. Megérezte a hálót. Nem mai gyerek.
kb. Akkor született, amikor iskoláról mentem. Mi? Körülbelül. Veszélye. Mindig veszik? Igen. Nevő? Nevő csinálom? Megérzi, akkor megugrik. Több kő van, nem tudom mélyebbre nyomni alá. Próbálom majd így a sarkát megbillantani, a fejével belemenni. Bemenjek be? És belemenni, ki tudod a Ha lábát. máshol bemegyek. Hát hol nézd? Ott, és akkor úgy körbe. Hm? Megfogom addig a ötletet, követ fogjad, lassan megfordítod, fogjad előtt a legkövet, és ki van itt másolva, nincs a megfordítani. Ben vagy már? Nem. Nem vagyok. Basz meg! Nem, még kín vagyok, bazdmeg. Még megy a film. Tamás. Április 30, A hasadat takard el. 2014. Takard el a hasadat. Télen fogyóztam. Fölkerülsz a YouTube-ra tényleg. Úgy játszott, mint Poseidon a izével, a villájával. Csak nincs izénk, vágónk. Ez a baj. Hát volna ő, csak belefordulna. Ez kicsi neki, hát a fejével kell belefordulni.
Valahogy senkinek nincs itt vágóhorga. Hát nekünk is van fönn. A házban biztos van. Még vasvilla is. Lassan már megadja magát. Lassan kifárad ám. Mi, hogy fáradtabb már? Ugye? Ugye, hogy fáradtabb? Fáradtabb már, nem? Elment. Bassza meg. Leszakadt? Le. Miért? Hát én mindent megtettem. Gyere ki. Valahogy. Nem kellett, de ott most fáraszthatta volna még akármeddig. És minek Jó. kellett belemenni? Ezt te találtad ki, ezt a fasságot. Mit? Hogy bele kell menni. Nem, hogy... Ja, hogy hát igen. Hát igen, de hát még fáraszthatta volna akármeddig. Ad ide. Kicsi volt a... Meg kagylós. Jó, de ez a halkiemelő is kicsi volt. Kicsi volt, mert ebből ki volt fordulni.